utolsó hetébe értünk, és nagy öröm számomra az a tény, hogy a 187 településnek most már nagy részét, mintegy 150-et meglátogattunk, 150 településre eljutottunk, ahol nem mi osztogattuk az észt, nem mi adtuk a tanácsot, hanem mi kértük a tanácsot az emberektől. Teljes udvarhelyszéken, teljes Gyergyói térség összes települését, kicsi falvát, ahol legalább 30-40 ember él, ott mi eljutottunk és mindenhol jelen voltunk. A problémák, ahogy láthatók, itt is nagyon színesek, nagyon sokféle gond van probléma. Ezeket a kollégáim fokozatosan gyűjtik be, rangsoroljuk, ezekről már beszélünk. Szinte már a problémák egy része úgy megoldódik, hogy róla beszélgetünk, és már sok mindent helyben tudtunk, vagy pár napon belül kezelni, azon kívül pedig az látszik, hogy a legfontosabb kérés az emberek részéről nem az, hogy most azonnal aszfaltozunk, vagy azonnal oldjuk meg a vizet, vagy építsünk egy épületet, hanem beszéljük meg, ami van, és főleg beszéljük meg a lehetőséget, beszéljük meg a problémát. A konzultációmat ezen a héten a Csíki térségben folytatom. Ma reggel 7-kor kezdtünk Táncos Barnán titkárral együtt a Pottyandon, és úgy jöttünk lefelé, és folytattuk a többi Csíki településen, a hétvégén Sászonokban voltunk. Tehát péntek éjfélig, ugye ameddig a kampány tart, remélem, hogy be tudjuk fejezni mind a 187 települést, és lesz egy olyan képünk, amivel már tudjuk, hogy jövő hétfőtől kezdődően egy hét múlva megyei tanácsnak, a helyi önkormányzatok jelentős részének a megyei szintű problémái miből is állnak, hogy tevődnek össze. És ezért is kértem meg Táncos Barnát, hogy jöjjön ide közénk, hogy segítsen. A 180, vagy a 150 településben, amelyikben eljártunk, legalább 50 van olyan, ahol nincs tömegközlekedés ilyen. Egyértelmű, hogy sem iskola, sem munkahely, sem kapcsolattartás, sem turizmus, semmilyen témakörben azokban a településben el vannak zárva a világon. Még szerencse, hogy egy-egy településen valamennyire megvan oldva a tejbegyűjtés, és akkor ezeken a településeken az élő tömegközlekedési eszköz, az lekéren kívül a teljes kocsi. És nem igaz az, hogy nem lehet ebben a témakörben. Lehetett volna tenni az elmúlt 18 évben is, és én azt látom, hogy jövő évre nagyon komolyan a szállításügyi minisztériummal közösen oda kell figyeljünk, hogy a tömegközlekedést legyen egy szerteágazottabb, egy minél inkább a lakosság, a fiatalok, az idősek igényéhez igazodott tevékenység, hisz nagyon sok helyen, főleg ezekben a kis falvakban idős emberek vannak, és nem tudnak bejárni gyógyszerre, nem tudnak bejárni orvosságra, nem tudnak bejárni az orvoshoz, nem tudják elrendezni az ügyesbolyos dolgaikat. Csak egy példát mondjak az, hogy etétől valaki bejön a Csíkszeredában elrendezni valami papírt, az 2 nap. Mert egyszer egy busszal be kell menjen Keresztúra, onnan egy másikkal fel kell menjen Székelyudvarhelyre, és egy másikkal majd átjön valamikor a délutánra, és akkor már nem biztos, hogy valakit kap a hivatalokban. Úgyhogy a tömegközlekedésnek az ugye egy kiemelt prioritás lenne, és erre ezért is kértem meg az államtitkár urat, hogy ebben segítsen, támogasson, hogy együtt oldjuk ezt meg, mert megyei szinten a helyközi járatokat a megyei tanács és a szállítási hatóság közösen dönti el.